Sziasztok, Virág Péter vagyok, üdvözlök mindenkit a VIP Informatika videoblogjának második részében. Van szerencsém bemutatni ifjú szárnysegédem, padavanom, Nyikes Mátét, aki az új generációt képviseli a műsorunkban. Sziasztok! Máté, miről lesz szó ebben az adásban? Péter, ma megmutatjuk a kedves nézőknek, hogy mivel tudják felgyorsítani a számítógépüket, illetve miért érdemesebb a régit felturbózni egy új vásárlása helyett. Így van, tehát akinek lassú a számítógépe és szeretne ezzel ellen tenni valamit, mindenképpen nézze meg a műsorunkat. Hogy érthető legyen a videónk azok számára is, akik nincsenek tisztában a számítógép működésével, bevezetésképp egy pici elmélettel kezdünk. Ahhoz, hogy a számítógépünket fel tudjuk gyorsítani, mindenképpen meg kell keresni a leglassabb alkatrészt, és ezt sokkal gyorsabbra cserélni. Az esetek többségében ez az alkatrész nem más, mint a számítógép Winchestere. De mi is ez pontosan, Máté? Ez az a hardware, melyen a képeket, videókat, zenéket, egy szóval az adatokat tároljuk. Ebből több típus is létezik. Például a hagyományos Winchester, magyar nevén merevlemez, vagy az új technológiás SSD. Így van, és hogy mi a kettő között a különbség, azt hamarosan elmondjuk. A működési elvről néhány szót. A hagyományos Winchester működésének menete, hogy a benne lévő merevlemez folyamatos pörgésben van, és a mellette lévő fejekkel történik meg az adatok írása és olvasása. Ahhoz, hogy az adatokat elérjük, az említett fejeknek az adott pozícióba kell állni, és ez sokkal több időt vesz igénybe egy olyan Winchesterhez képest, amely nem tartalmaz forgó-mozgó alkatrészeket. Máté, milyen sebességre képes egy Winchester és egy SSD? Az otthoni használatban lévő merevlemezek sebessége a legjobb esetben is kb. 100-150 MB per másodperc, ezzel szemben egy SSD sebessége akár 1500 MB per másodperc is lehet, típustól függően. Az elég nagy különbség, és hogy reprezentálni tudjuk a két Winchester típus közötti különbséget, egy bemutató tesztet készítettünk, amit most le is játszunk. A képernyő mindkét oldalán ugyanazt a Toshiba PortAG Ultrabook készüléket látjuk, annyi különbséggel, hogy a baloldali felvételen egy hagyományos Winchester van a készülékben, a jobb oldaliban pedig már az új technológiás SSD. A bemutatóhoz direkt egy öreg, kis teljesítményű készüléket választottunk, hogy meggyőzzük a kedves nézőket, hogy még egy öreg gépet is érdemes felturbózni. Két dolgot figyelünk a videóban, az operációs rendszer és a vírusírtó betöltésének az idejét. Mi az előnye egy ilyen befektetésnek? Az SSD meghajtót 99% eséllyel használhatjuk notebookunkba, asztali számítógépünkbe, illetve Apple készülékünkbe egyaránt. A jelenlegi Winchesterünkön lévő rendszerünket van lehetőségünk egy az egyben átklónozni az új SSD-re, ergo nem kell az operációs rendszerünket és programjunkat újra telepíteni, beállítani. Ezzel az eljárással órákat spórolhatunk meg. Mondok egy példát, amit szintén előnynek gondolunk. Tegyük fel, hogy egy öreg számítógépbe építjük be az új SSD-t. A beépítést követően x idő múlva az említett számítógép elromlik, de a javítása már gazdaságtalan. Az SSD-re költött összeg nem kidobott pénz, mert ha odafigyelünk az új készülékünk vásárlásánál, akár abba is be tudjuk majd építeni. Ha SSD-t keresünk a számítógépünkbe, legalább egy 120 GB-os kapacitással rendelkezőt keresünk, ha lehet 3 év garanciával rendelkezzen. Az általunk preferált márkák a Kingston és a Samsung. Egy jó minőségű 120 GB-os SSD ára már bruttó 20 000 forint alatt van, és ha egy új készülék árához viszonyítjuk ezt az összeget, már meg is győztük magunkat a gazdaságosabb döntésről. A videón látható, hogy a hagyományos Winchesterrel szerelt számítógép operációs rendszere 13 másodperccel lassabban töltődött be, ami 30%-os különbséget jelent. A vírusírtó esetében is ugyanez a helyzet, az SSD-vel szerelt készülék jóval gyorsabban indította el a feltelepített Avira antivírus programot. Mivel ez egy öreg, kis teljesítményű számítógép, ezáltal nem tudja kihasználni az SSD teljes sebességét, de így is jól mérhető a gyorsulás. Egy újabb készülék esetén ez a különbség még nagyobb lehet.
A teljesítmény méréséhez léteznek tesztprogramok, melyek lefuttatásával konkrét adatot kapunk, hogy a Winchesterünk hány megabyte per másodperc sebességgel képes írni és olvasni. Ha érdekel minket a számítógépünk Winchesterének sebessége, látogassunk el a vipinformatika.hu weboldalra, és töltsük le a hasznos linkek alatt található Ettodisk benchmarkot vagy a Crystaldisk benchmarkot. Ha tetszett a videónk, csatlakozzatok hozzánk Facebookon, És iratkozzatok fel YouTube csatornánkra is. Sziasztok!